Sziasztok! Mivel megérkezett az igazi tél Magyarországra is, ezért gondoltam készítek egy videót az autónak a téli valódi fogyasztásáról. Jelenleg itt kint mínusz 2 Celsius fok van, az autót 100%-ra töltöttem. Az úti tervem úgy néz ki, hogy elmegyek Devecser, Sümeg, Keszthely útvonalon, felhajtok az M76-os útra, azon keresztül az M7-es autópályára, végigmegyek egészen Székesfehérvárig, a Tesla Superchargerekig, mert ugye már biztosan hallottátok, hogy most már mindenki használhatja a Tesla töltőit. Ha már ott vagyok, akkor megnézzük, hogy hogyan működik egy nem Tesla gépjárműnek a töltése is, illetve beszélni szeretnék a villámtöltők jelenlegi helyzetéről, hiszen most ez gyökeresen megváltozott az újonnan a töltők piacára belépő Teslának köszönhetően. Ha itt végeztünk, akkor indulunk is szépen haza, és amikor megérkezünk, akkor be fog zárulni egy szép nagy kör, amivel lényegében a fél Dunántúlt és az egész Balatont körbeautózzuk. Meglátjuk, hogy milyen számokat fogunk kapni, és levonjuk a megfelelő következtetéseket. Hogyha kíváncsiak vagytok, tartsatok velem! Azt még indulásnál elfelejtettem mondani, hogy természetesen az autót a lehető legnormálisabb módon fogom használni. 22 fokra van állítva a fűtés, lehet, hogy később még az ülésfűtést is bekapcsolom, hogyha éppen szükségesnek gondolom. Tényleg nem az a cél, hogy itt most a lehető legtöbb kilométert kifacsarjuk az autóból, hanem az, hogy bemutassuk, hogy valódi felhasználás mellett, normál téli körülmények között milyen hatótávot, illetve milyen fogyasztási adatokat kapunk az autóról. Szóval itt láthatjátok az eddigi fogyasztást, eddig 23 km-t tettünk meg, 15,2 kWh per 100 km az eddigi fogyasztásunk. A 8-as úton normálisan tudtunk haladni, nem volt olyan túl nagy a forgalom. Most már lekanyarodtam róla, Devecser után vagyok, tartok Sümeg irányába a települések közti normál közúton. Kezdtem Sümegre, láthatjátok, megtettünk 38 km, egyelőre 15,5 kWh per 100 km a fogyasztásunk. Elhagytuk már a keszthelyi elkerülőt, most már a Balatonnak a délnyugati csücskénél kerülöm meg a tavat. Hamarosan felhajtok az M76-os útra, amin keresztül feljutok majd az M7-es autópályára, és akkor, ahogy mondtam, irány Székesfehérvár, az Oceannél a Tesla Supercharger állomás. Nos, most már fönn vagyunk az M76-os úton. Innentől a fogyasztásunk majd biztosan elkezd növekedni, hiszen hamarosan elérjük majd az autópályát, és akkor nyilván lehetőleg 130-al fogunk haladni egészen Székesfehérvárig. Jelenleg 15,7 kWh per 100 km a fogyasztásunk, 78 km-t tettünk meg, az autó által jelzett hatótávunk pedig 159 km. Innentől már 110-zel lehet menni, az autó természetesen észlelte is ezt a lehetőséget, úgyhogy egyből automatán föltekert a sebességünket is 110-re. El is érkeztünk az autópályára, láttam, hogy szerencsénk van, hiszen nincsen nagy forgalom, és akkor innen 130 km per órás sebességre állítjuk a tempomatot, úgyhogy irány Székesfehérvár, Tesla Supercharger.
pár kicsivel több mint 10 kilométert jöttünk az autópályán, fogyasztásunk szépen el is kezdett felfele úszni, most már 17,1 kWh per 100 km az érték. Még egy fontos tényezőről nem beszéltem így a téli fogyasztásteszt kapcsán. Ugye most mi otthonról ugye egy fűtött garázsból indultunk. Hogyha valakinek nincsen fűtött garázsa, azért ez problémás lehet, hiszen hogyha valakinek kínál az autója a minuszokban, akkor jóval magasabb lesz a fogyasztása a téli időszakban, hiszen ilyenkor az autó folyamatosan elkezdi fűteni felfele az akkumulátort, hogy ugye le tudja adni a megfelelő teljesítményt, és ugye ennek a felfűtésnek viszonylag nagy energiaigénye van. Majd mindjárt berakunk egy videót egy olyan esetről, amikor szándékosan ki volt az autó hagyva több mint 24 órát mínusz 4 fokban, és azután próbáltam ki az autónak a fogyasztását. Hát akkor jól látszott azért, hogyha nem lenne ez a fűtött garázsunk, akkor azért nem ilyen jó fogyasztási értékeket kapnánk, mint például ennek a tesztnek a során. Hiszen, mint ahogy mondtam, az akkufűtése nagyon sok energiát vesz igénybe, és ez ugye a fogyasztásunknak a rovására megy, illetve természetesen ezáltal a téli hatótávunknak a rovására is. Szóval érdemes ezt észben tartani annak, aki elektromos autó vásárlásán gondolkodik, mert nagyon nem mindegy, hogy garázsban áll-e az autó, vagy pedig kint a szabad ég alatt. Fontosnak tartom ezeket a dolgokat is elmondani, és nem csak a villanyautózásnak a pozitívumait, mert tényleg, hogyha valaki egy megalapozott, jó döntést szeretne hozni, egy ilyen drága eszköz, mint mondjuk egy autó vásárlásakor, akkor mindenképpen rendes, hiteles információkra van szükség, mind a pozitívumok, mind a negatívumok tekintetében. És ezért is csinálom én ezeket a videókat, hogy tényleg megpróbálok objektíven bemutatni minden jó dolgot és rossz dolgot egyaránt. Úgyhogy mindenképpen lájkoljátok ezt a videót és iratkozzatok fel a csatornámra, hogy minél előbb elérhessem az 1000 feliratkozót, azáltal gyorsabban fejlődhessen tovább a csatornám, és még könnyebben tudjak még jobb minőségű tartalmakat készíteni. Az ID szerint nem fogunk biztonságosan odaérni a töltőhöz, úgyhogy mindenképpen le szeretne vinni az autópályáról, hogy egy kicsit rátöltsünk az akkumulátorra, de én biztos vagyok benne, hogy oda fogunk érni Székesfehérvári Superchargerhez, úgyhogy nem hallgatok rá. Hát kíváncsian várom, hogy mi lesz ebből. Nem fogok odaérni 130-al töltés nélkül az Oceanhez, pontosabban 1-2 kilométeren múlna, de azért ezt a kockázatot én sem merem bevállalni, úgyhogy a legjobb lesz, hogyha egy pillanatra lekanyarodunk Siófoknál, és egy kicsit rátöltünk az autóra, mert azért nem lenne jó ott maradni az autópálya mellett. Nos, hát sajnos le kellett jönnöm az autópályáról, ugyanis nagyon necces lett volna az Oceanhez való megérkezésem Székesfehérváron, ugyanis az autó szerint innen még 39 kilométerre lenne ez a töltőpont, viszont az autó már csak 43 kilométert tudott volna biztosan megtenni, és ezt nem mertem megkockáztatni, ugyanis azért elég gáz lett volna szerintem, hogyha az autópályán ott maradok valahol, úgyhogy gondoltam biztosan, hogy biztos, és megállok egy köztes töltésre. Nem fogok itt sokat rátölteni, éppen csak annyit, hogy biztonsággal oda tudjak érni Székesfehérvárra, mert kíváncsi vagyok, hogy mennyit tud majd az én autóm felvenni a Tesla Supercharger által elérhető teljesítményből.
Nos, itt vagyunk újra az M7-es autópályán, tempomat 130-al, az autófogyasztása 19,4 kWh per 100 km. Tehát ez biztosan most megint feljebb fog menni, hiszen leszállt a köd is, úgyhogy a hőmérséklet is lejjebb csökkent, most láthatjátok, hogy az 0,5 fok van, úgyhogy azért úgy gondolom, hogy jól tettem, hogy rátöltöttem egy kicsit az autóra, mert nem lett volna érdemes kockáztatni. Igazából 4 kilométerrel volt volna az, hogy tudjuk-e teljesíteni ezt a szakaszt, de nem mertem ezt a kockázatot bevállalni, mert azért nem szerencsés dolog az autópálya nálunk sávjában megállni. Főleg így, hogy nem indokolja semmi, csak egy, igazából csak egy teszt. Celsius fok a külső hőmérséklet, a látótávolság eléggé lecsökkent, úgyhogy nagyon észnél kell lenni. Biztos, hogy jó döntés volt részemről rátölteni egy kicsit az autóra, mert itt azért okozhatott volna kellemetlen meglepetést ez a valóban rossz idő. Nos, megérkeztem ide a Tesla Superchargerhez. 14% maradt az autóban, azaz 25 km megtehető hatótáv. Úgyhogy lehet, hogy mégiscsak ide értem volna az autóval, de nem szerettem volna ebbe a rossz időbe ezt kicentízni, hiszen azért nem lett volna vicces az autópályán esetleg félreállni. Most a videó vágása közben visszanéztem a számokat. Ugye 22%-kal álltunk meg Siófokon rátölteni. Itt feltöltöttük 38%-ig az akkumulátort. Ebből 24-et fogyasztottunk el, és 14-jel érkeztünk meg a Superchargerhez. Ugye ez azt jelenti, hogy ha nem álltunk volna meg 22%-nál rátölteni Siófokon, akkor bizony mínusz 2%-unk maradt volna, pontosabban nem maradt volna, mikor megérkezünk Fehérvárra. Úgyhogy igazából ez azt jelenti, hogy 2% hiány nem érkeztünk volna meg a fehérvári töltőponthoz. Nyilván, hogyha nem 130-al mentem volna, hanem csak mondjuk 110-zel, vagy éppen 100-zal, vagy lejjebb tekertem volna a fűtést, akkor meg lehetett volna csinálni ezt a manővert. Azonban, mint ahogy korábban is elmondtam, ennek a videónak nem az volt a célja, hogy minden kilométert kisajtoljunk az autóból, hanem az, hogy tényleg egy realisztikus, valós használatot mutassak be. Igazából erről ennyit, megyek és most elindítom a töltést. Láthatjátok, hogy jelen esetben 25 perc alatt elérjük a 80%-os töltöttséget, egyébként a töltés maximális sebessége indításkor 85 kW volt. Az én autóm ideális körülmények között maximum 120 kW-ot tud felvenni, kb. 5 és 30%-os töltöttség körüli tartományban, majd onnan kezdi el ejteni a görbét. Ezt azonban csak jobb időben tudja, hiszen télen a hidegben, főleg autópályás sebesség mellett, az akkumulátor hővesztessége jelentős, és emiatt nem éri el az ideális hőmérsékletet. Idén december 8-án úgy döntött a Tesla, hogy a 10 magyarországi Supercharger töltőállomásból 8-at megnyit a többi villanyautós számára is. Ugye ez egy nagyon jó hír a mi számunkra, hiszen innentől fogva 92 új töltőfejjel számolhatunk egy hosszabb utazás során. Igazából teljesen egyszerű a töltés folyamata, simán csak le kell töltenünk a Tesla applikációt a telefonunkra, regisztrálnunk kell egy fiókot, és az oszlophoz érve simán a mobilunkkal el tudjuk indítani a töltést, mint minden egyéb töltőhálózat esetében. Egyebek mellett ez azért is egy nagyon jó hír a mi számunkra, hiszen a Tesla belépésével a többi szolgáltató is motiválva lesz arra, hogy tovább fejlessze a töltőhálózatát, illetve arra is, hogy az árakat is kellően mérsékelje, hiszen a Tesla azért be kell, hogy valljuk, eléggé versenyképes áron kínálja a töltőszolgáltatást mindenki számára. A megnyitáskor 266 forint per kilowattóra volt a tarifa, mostanra viszont levitték 238 forintra. Viszont aki rendszeresen használ villámtöltőt, érdemes lehet elgondolkodnia a havi előfizetésen, hiszen abban az esetben egy 5000 forintos havidíj mellett az ár 176 forintra csökken. Most pedig nézzük meg a többi szolgáltató villámtöltőit itt Székesfehérvár vonzás körzetében, és vessük őket össze a Superchargerrel. A Mobility 75 kW-os töltője 5 forint per perc plusz 250 forint per kilowatt áron kínálja a töltőszolgáltatást. Akinek nem tud gyorsabban tölteni az autója, mint 75 kW,
annak ez teljesen jó opció lehet, de csak kettő van belőle, így ha fogad, vagy hogyha nem működik, akkor hoppon maradhat. Viszont Superchargerből itt van mellette 12 darab, és ezek a töltők azért eléggé megbízhatóak is. A városban van még néhány 50 kW-os E.ON töltő is, amik olcsóbbak ugyan, de ugyanakkor lassabbak is. Az autópálya mellett találunk még szintén 50-es Shell töltőt, de azok szintén lassabbak és sokkal-sokkal drágábbak is. Ami még szóba jöhet, az az Aldinál lévő 4 darab E.ON 300 kW-os ultratöltő, ami egy picit drágább és gyorsabb is, már annak, aki ki tudja használni azt a töltési sebességet. Van egy 143 kW-os TEA töltő is a város másik oldalán, viszonylag jó áron és sebességgel, de abból is csak egy darab oszlop van, szóval ha esetleg foglalt vagy hibás az oszlop, akkor az problémát jelenthet. Összefoglalva, a Tesla Supercharger az egyik legjobb választás lehet, mert sok oszlop van, és nem csak az itthoniakat használhatjuk, hanem a többi országban megnyitottakat is. Ezek a töltők a legmegbízhatóbb konstrukciók közé tartoznak, ritkán hibásodnak meg, nagy teljesítményűek, ezáltal jövőbiztosak is, versenyképes áron vannak, ezt ugye az imént kifejtettem, lehet venni havi előfizetést is, más szolgáltatóknál csupán éves van, így például, hogyha nyaralni megyünk, érdemes lehet akár csak egy hónapra is előfizetnünk. Többek között azért is jó, hogyha egy ilyen Supercharger mondjuk egy ilyen bevásárlóközpontnak a parkolójában található meg, mert lényegében egy gyors bevásárlás alatt az autónk teljesen fel tud töltödni, és már folytathatjuk is tovább az utunkat. Nos, az autó jelenti, hogy befejezte, úgyhogy akkor lehúzom a töltőt. Nos, végeztünk is a Supercharger töltéssel, már rövidesen elhagyjuk a székesfehérvári elkerülőt a 8-as számú főúton. Ugye ez a rész egy gyorsforgalmi út, szóval 110-zel lehet menni, egészen Veszprémig, sőt inkább Herendig. Úgyhogy viszonylag gyorsan haza fogunk érni. Az időjárási körülmények nem túl jók, továbbra is tiszta dél körülöttünk minden, mínusz 0,5 Celsius fokot jelez a hőmérő. 73%-on van az akkumulátornak a kapacitása, 147 km hatótávot jelez, és ugye 63 km-re vagyunk az utunktól. A fogyasztásunk még a 19,8-as régióban van. Nyilván ez a hideg ez nem fog segíteni ezen. Valamelyest talán lejjebb megy majd, de számottevően nem hiszem, hogy kedvezőbbé fog alakulni. De majd otthon, mikor azérünk, akkor megnézzük, hogy állt össze a hideg. Nos, véget ért ez a túra, ami nem is lett olyan kicsi, hiszen 272 kilométert tettünk meg, 3 óra 44 perc volt a nettó vezetési időnk, 74 km per óra volt az átlagsebességünk, illetve kereken 20 kWh per 100 km-re jött ki ennek a teljes turnénak az átlagfogyasztása. Most láthattátok, hogy is néz ki egy ilyen valódi téli fogyasztás, illetve téli hatótáv, hiszen úgy gondolom, hogy tényleg lefettük az összes létező sebességtartományt, nem spóroltunk az autóval, mindig a lehető legmagasabb sebességi tartományba tudtuk tartani, a fűtéssel sem spóroltunk, szóval, hogyha valaki kompromisszummentesen akarja használni az autóját, akkor ilyen hatótávval, illetve fogyasztásra számolhat. Szóval, a téli fogyasztásunk röviden összefoglalva úgy néz ki, hogy ahogy a videóban is láthattátok, 50-es és 90-es sebességekkel vegyesen használva az autót, 15,7 kWh volt a fogyasztásunk. Ugye egészen a gyorsforgalmi útig, a 76-os útig ezzel a fogyasztással tudtunk haladni. Hogyha ezt tesszük alapul a hétköznapi használat során, akkor kerekítsük fel inkább 16-ra, szóval a 45-ös aksit elosszuk 16-tal, akkor körülbelül 280 km téli hatótávot kapunk ilyen körülmények mellett. 110, illetve 130 km per órás sebességtartományokban a fogyasztásunk, mint ahogy láthattátok, azért jelentősen növekszik.
20-22 kWh per 100 km-rel érdemes kalkulálnunk. Ebben az esetben nagyjából 200 km hatótávot kapunk. Nyilván ez a legkisebb akkumulátoros 45 kWh-s ID3 nem az autópályázásra van kitalálva, ennél az 58-as és főleg a 77-es nyilván sokkal többet el tud menni, viszont azoknak az embereknek, akik az átlag magyar futás teljesítmény körül mozognak egy évben, azaz 40-60 km-t mennek el naponta, azoknak ez is bőven elegendő lehet, illetve az egyre jobban fejlődő töltőhálózatnak köszönhetően a hosszabb túrákat is azért viszonylag fájdalommentesen meg lehet úszni vele. Nyilván van egy olyan oldala is a dolognak, hogyha valaki sokat használja télen autópályán az autóját, annak viszont egy kis akkumulátorost nem érdemes megvennie, hiszen akkor állandóan azon kell matekoznia, hogy megkapja-e minden napra a szükséges hatótávot. Legvégül azért még egy dolgot hadd mondjak el 45 kWh-s modell védelmében, például azért a nyári fogyasztás azért látványosan jobban alakul, mint a téli. Ugye láthattátok korábban a horvátországi videómat, ahol mikor hazaérkeztünk az Adriáról, olyan 16-17 kWh-s fogyasztás mutatott egy rendes autópályás autózás után. Szóval azért nyáron elég jól lehet használni. Az világosan látszik a videó alapján is, hogy az autó a téli hideget nehezebben tűri, mint a nyári meleget. Egyszerűen azzal jobban elboldogul az autónak az akkumulátor hőmenedzsmentje. Most ennyi lett volna ez a videó, hogyha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, és találkozunk egy következő videóban. Sziasztok!